Azonnal cselekedni kell, mert reális kockázata van Európa szétrobbanásának, illetve széthullásának. Ezt mondta Martonyi János külügyminiszter Szegeden az idei Európai Nyári Egyetem megnyitóján. Közben ismét a veszélyzónában a spanyol államkötvények hozama, ami azt jelenti, hogy egyre kevésbé finanszírozható az ibériai ország államadóssága. Az új görög kormány viszont bizalmat kapott az aténi parlamentben, így hozzáfoghat a reformokhoz. Zöld utat kapott a görög parlamentben Antonis Samaras konzervatív miniszterelnök kormánya. A hárompárti koalíció minden egyes képviselője támogatta Samaras programját a név szerinti voksoláson. A kormányfő azt ígérte, hogy talpra állítja a gazdaságot, felgyorsítja a privatizációt, és újra tárgyalja a nemzetközi hitel megállapodásoknak azokat a feltételeit, amelyek a fellendülést akadályoznák. Nem akarjuk megváltoztatni a programok céljait, kivéve azokat, amelyek recesszióhoz vezetnek, mondta Samaras, aki szerint nem lesz könnyű újra tárgyalni a feltételeket az IMF-fel és az Európai Unióval. Közben a spanyol államkötvények hozama átlépte a 7%-ot. Írországot és Portugáliát csak nemzetközi mentőcsomagokkal lehetett megmenteni az államcsődtől, amikor ezekben az országokban hasonló szintre emelkedett az állampapírok kamata. A világ, főként persze a piacok szeme, most már az uniós, illetve euróövezeti pénzügyminiszterek brüsszeli találkozóján van, ahol a spanyol bankmentőcsomag mellett téma lesz a közös költségvetés kialakítása és a közös európai bankfelügyelet létrehozása. Emellett az eurozóna új vezetőt választ majd magának Jean-Claude Juncker helyett, aki 2005 óta tölti be a tisztséget, de akár meg is hosszabbíthatják a luxemburgi miniszterelnök mandátumát.